Igen, és akkor nézzük. Ilyen belül. Még egyet. Hoppá. Hopp. Lehet, hogy nem látszik. Finom. Nagyon jó. Akkor elkezdem mutatni a hozzávalókat. Karácsony jegyében készül a recept. Pulykamell, mazsola, és a mazsolára rá fogok önteni, amiben ázni fog, egy mandarinnak a levét. Ezt leturmixoltam, ezt a mandarint. Fogok használni majd még 2 darab mandarint, vajat, és akkor folytatom a többi hozzávalóval. Akkor mutatom a felhasználandó fűszereket. Egy pici szegfűszeg, egy ilyen kishegynyi mennyiség tulajdonképpen, fahéj, őrült fahéj, koriander, és egy pici kardamom, egy nagyon ugyanúgy késhegynyi, így. Igen. És akkor hát majd még fogok hozzátenni csilit, csilipehet, sáfrány, igen, majd elfelejtem, a sáfrány, ez a színek miatt, de teszem a szélére, és akkor majd még egy pici petrezselyem, nagyon kevés, tehát azt majd még fogom mutatni akkor. Szeleteket óvatosan kiprófoljuk, azért, hogy fel tudjuk majd tekerni. Ezt nem mutatom az egészet, mert hát azért mindenki tudja, hogy ezt hogy kell csinálni, csak ugye folyamat kedvéért. Így. Mivel hogy ezek nem nagyon nagy szeletek, ezért ilyen kicsi roládok fognak majd készülni. A hússzeleteket lágyan megsózom. Egymás tetejére teszem őket. Így. Oké, ezt nem is folytatom, ezt a folyamatot, mert úgyis tudjátok. A húst kiklöffoltam. A mazsolát beáztattam mandarinlébe. 2 darab mandarint kigerezdeltem. Egy pici rozmaringot még fogok használni, aztán még vajat. És akkor itt vannak a fűszerek, amiket már kikészítettem, és már mutattam. Most hozzáadom ezeket a fűszereket a mazsolához, amiket már mondtam az előbb, és akkor egy picit összekeverem. Egy szeletet megmutatok, hogy mi az elképzelésem. Rá egy kicsi vajat. Most fűszerezem. Szorok rá koriandert. Egy pici petrezselymet. És akkor minden egyes szeletet így fogom megcsinálni, tehát nem fogom a többit mutatni. Egy kicsi borsot fogok rászórni, ilyen vegyes borsot, ebbe van rózsabors is, meg van egy kis gyógynövény is benne. Egy nagyon csöpp csili, ez elhagyható, mondjuk én egy ilyen csili mániás vagyok, és akkor mutatom a pár szemet ebből a mazsolából, nem kell sok, mert nem azt akarom érezni, hogy most mazsolát teszek. Így. És akkor a legvégén pedig beleteszem egy sorba a mandarinokat. Nem túl sokat, csak 4 darabot egy szelethez, mondjuk ehhez a nagy szelethez 4 darab elég. Tehát ez bőven elég. Így, és akkor most ezt fel fogom tekerni. Bocsánat, meg kell, hogy fordítsam a mandarinokat, így, mert nem tudom feltekerni. Jó, és akkor tulajdonképpen csak itt simán feltekerem, és fogok használni hozzá egy kis eszközt, azért, hogy mert nem fogom belerakni alufóliába, hanem csak így simán összetűztem. Így, és akkor hát eligazgatom, próbálom egy kicsikét itt szépen megformázni, és akkor
akkor minden egyes szelettel így járok el. Akkor elkészültem a töltelékekkel, látható, hogy nem egyformák, mivel a hússzeletek se voltak egyformák. És mielőtt beteszem a sütőbe, tehát annyit még elmondok, hogy látható végül is, hogy egy sütőfóliát, vagy egy sütőpapírral fogom majd betekerni, tehát hagytam a tepsi szélén is sütőpapírt, mert majd azt a folyadékot, illetve azt a levet, ami keletkezik, azt szeretném majd felhasználni. De mielőtt beteszem a sütőbe, jó alaposan megkenem olívaolajjal, és hát petrezselymes olívaolajjal. Így. Tehát amit kikészítettem, azt végül is mind bele szeretném rakni, illetve mindet rákenem. Így. Mert ugyebár hát a zsír nélkül nem fog tudni sülni, hanem akkor csak gőzölődik. És akkor majd a többi folyamatot majd még mutatom, amikor oda lyukadunk. És most be fogom tenni a sütőbe ilyen 200 fokra nagyjából, de fogom majd figyelni, hát még szórok rá egy pici koriandert a tetejére. Így, és akkor jelentkezem. Annyit teszek, hogy így csak így ráhajtom, tehát nem folytom meg, mert nem baj, hogyha egy picit a gőz kijön majd belőle, tehát így ide aláhajtom. Igazából nem akartam egyenként betekergetni, így, és akkor így beteszem a sütőbe sülni. Most még 20 perc van hátra, körülbelül egy olyan 35 percet sült, és még azért, hogy egy kicsit betakarjam, mert most már tehát letakarás nélkül fogom tovább sütni, addig, amíg még ezt a 15-20 percet, és akkor, hogy ne száradjon ki, így letakarom, és akkor jövök a végeredménnyel hamarosan. Ne menj oda! Jaj. Akkor az utolsó simítások és a tálalás. Mindjárt megnézzük. És akkor nézzük. Ilyen belül. Még egyet. Be. Hopp. Lehet, hogy nem látszik. Finom. Nagyon jó.